Köszönöm a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársak. Pont ugyanott fogom folytatni, ahol a harangozó képviselőtársam abba hagyta, abban bízva, hogy esetleg Orbán Balázs politikai igazgatónál egyel konkrétabb válaszokat kapunk Rétvári államtitkártól. Meglátjuk. Az egyre súlyosbodó és gazdasági és egyébként energiaválság nem csak a magyar embereket, hanem az önkormányzatainkat is sújtja. A több mint tízszeresére nőtt gáz- és áramszámlákat a korábbi években egyébként kormányzati elvonásokkal is sújtott önkormányzatok önerőből nyilvánvalóan nem tudják kigazdálkodni. Ezek az önkormányzatok működtetik, ahogy az már elhangzott, az alapvető közszolgáltatásokat, a közvilágítást, a hulladékszállítást, a távfűtést, a helyi közösségi közlekedést is. De az önkormányzatok tartják fent az óvodákat, bölcsödéket, a szociális ellátórendszernek a legfontosabb létesítményét, az idős gondozó intézményeinket, a szociális bérlakásokat, és egyébként ők biztosítják a közétkeztetést is. Szóval viszonylag fontosak az önkormányzatok, ezt remélem, hogy önök is így gondolják. Kérdezem tehát az államtitkár urat, hallhatnak-e végre konkrétumokat a téli fűtési szezon beállta előtt a bajba jutott önkormányzatok? Második kérdésem, milyen rendszer szintű támogatást fog nyújtani a kormány a bajba jutott önkormányzatoknak, és itt a rendszer szintű támogatáson van a hangsúly. És a harmadik kérdésem, mi a biztosíték arra, hogy az önkormányzatok támogatása az nem lesz pártpolitikai csaták áldozata? Köszönöm szépen!